Nagyon-nagyon nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit, utólag vissza kellett néznem, a 7. évad most már így a laptimingban, tehát 7-szer kezdünk el egy olyan évet, hogy új autókat fogunk forgatni. Azt tudjuk, hogy 750 autón túl vagyunk, és ugye a múlt héten láthattátok azt is, hogy hogyan készítjük ezeket az adásokat nektek. Nagyon-nagyon köszönjük, hogy ennyien itt vagytok velünk, és még mindig ajánljátok fel a kocsikat, hogy még mindig a fiúk minden évben 4-5 alkalommal ide jöhessenek a Kakucsringre, és itt száguldozhassanak. Ez fog történni ma is, nem nagyon lesz újdonság. 2 autó van ma velünk, egy Peugeot 205 GT és egy Alfa Brera, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. János, hozzád fordulok, bár el kell mondanom azt is a nézőknek, hogy a mai forgatási napon, azaz az elkövetkezendő 10 hétben, hát lesz veled probléma, igen. Mert János egy picit beteg. Maradjunk annyiba, hogy mi a Csabival így szoktunk kigyűlni újabban, hogy távozz tőlem sántán. János hurcibál magával valamilyen göthöt, de elméletileg ki fogja bírni a napot, és nem akartuk eltolni ezt a mai forgatási napot, hiszen csodálatos 27 fokot mondanak mára. Ez rajtam látszik, mert én fagyoskodom, ők meg kabátban vannak még így reggel. De mesélj egy kicsit arról, hogy a mai első autónk, a 205-ös GTI, az egy mit tud, 2, hallgassuk meg Jani bácsi meséit, mert hogy tudjuk, hogy neked ehhez az ilyen autókhoz nagyon sok múltbéli kapcsolatod van. Hát konkrétan volt ilyenem, nem is rövid ideig. Úgyhogy igen, és ráadásul pont ez a 1.6 GTI, ugye ebből volt 1.6 meg 1.9. De igen, a mesét úgy lehetne elkezdeni nagyon-nagyon régen, talán már mondtam máskor is, hogy apukámnak volt Peugeot szervize. Ugye akkor nekem még jogsim sem volt meg semmi, de a Peugeot szerviz udvara az nagyon alkalmas volt arra, hogy én ilyen autókat teszteljek, mert ott volt egy ilyen tampályaszerű, ugye az akkori ilyen csak bójákat lehetett keringetni, és hát én ott kupálódtam ki gyakorlatilag ehhez hasonló autókon. Rengeteg variációba vezettem ilyet, pont a tulajsrácnak mondtam, hogy vezettem olyat, amiben beleműtötték a 405 Mi16-nak a 16 szelepes motorját, ami ugye ha nem katalizátoros, ugye akkor még volt az, hogy katalizátoros vagy nem katalizátoros, akkor 158 volt katalizátor nélkül, és még azt felhúzták ilyen rallis kiegészítőkkel 180-ra, úgyhogy az egy nagyon nagy, életem egyik meghatározó élménye volt 90-es évek, és ilyen 700 valahány kiló, ugye az enyém az 720 kiló volt, és az 1.6 GT-ből volt egy ilyen kisebb sorozat, ami 122 lovas volt. Ugye az azért különleges, mert alapvetően ezek 105, de van belőle egy csomó teljesítményszint, tehát hogyha valakinek utána néz, rengetegféle volt, és az 1.9-es volt meg 120, ha katalizátoros, és 130, ha nem. Wow. És ugye az enyém meg olyan volt, hogy a kisebb motoros, de mégis volt olyan erős, mint az 1.9-esek, úgyhogy egy elég ilyen, hát durva élményautó volt. Csak az a baj, hogy egy Toyota után lett ilyenem, és a Toyota nagyjából úgy közlekedtem, hogy lepazlóztam valahol, és akkor egy 2 óra múlva felengedtem a gázt. Na ez meg azt kb. 20 percig bírta csak. Úgyhogy rendkívül sokat volt szervizbe az enyém, hogy el is adtam a végén. Meg hát, hogy mi alapú szervizébe sok ilyet szervizeltettünk, azért tudom, hogy ami belengi ezeket az autókat, ez a úristen milyen csodálatos, meg minden, ez tényleg nagyon jó vezetni, vagy abban az időben nagyon jó volt velük menni, de hát azért volt is velük baj, elektronikai is nagyon sok volt velük, de az a furcsa, hogy amúgy meg ugye volt rally verzió, és a rally autók meg tök jól működtek, tehát hogy valahogy így a utcaiak közül pár nem sikerült úgy a gyártásba, és ami még nekem egy nagyon nagy élmény volt, hogy egyszer kipróbáltam, hogy volt ebből egy 1.3 rally nevezetű, ami még tényleg ilyen rally alap volt, és azok is zseniális autók voltak. Ugye nem volt erős, de annyira könnyű, és annyira könnyeden ment át mindenen, hogy tényleg abban az időszakban, hogy ezek egy ilyen, nem tudom, tehát ha ilyened volt, akkor te voltál a császár kb. Most érdekes lesz x év után, úgyhogy nagyon régóta nem ültem ilyenbe, menni vele újra. Csabihoz alapvetően azzal a kérdéssel fordulok, milyen kötődésed van ehhez a 205-öshöz, vagy van-e, és a másik, hogy amikor mondjuk fél évig nem kell itt menni a Kakucson, akkor mennyire nehéz egyébként visszaszokni nektek, hogy újra itt kell gyorsan menni? Én nem voltam császár, nekem nem volt 205-ösöm. Szerintem akkor tájt 2
tábor volt, vagy hogy mondjam, ebbe a kategóriába kétféle autó, ott volt a 205-ös Peugeot, meg a Renault 5. Nekem Renault 5-ösöm volt, ugye, de nem a sportverzió, hanem egy sima 1.4-es, de én azzal tettem meg az első néhány 10 000 kilométeremet. Úgyhogy 205-ösöket még csak kívülről nézegettem, de ez annó egyébként nem meggyőződésből volt, hogy azért a Renault, mert hanem egyszerűen amikor kerestük az autót, akkor azt találtam egyszer egy jobb vételt, és kész, nyilván egy GTI az már akkor is nagyon vonzó lett volna. Na mindegy, szóval, hogy kíváncsi leszek, hogy ahhoz képest milyen lesz. Ugye annó mentünk is itt Renault 5-össel, a Petinek az 1.7-es verziójával, a GTE-vel, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ahhoz képest mit fog tudni. Persze az is egy kicsit ilyen módosított valami volt. Azért reszelt autó volt, azért ez meg egy széria. Igen, tehát az egy módosított autó, de annak ellenére a feelingben valami hasonlót várok. Igen, régen voltunk itt Kakucson, több mint fél éve, hát szerintem A kanyarok ugyanazok? azt gondolom, igen, most körbenéztük, már igazán minden ugyanúgy van, ahogy volt kb. Egy-két helyen, ahol kitöredezett a beton, szerencsére azt újra pótolták, meg javították, de én azt gondolom, hogy így az első egy-két kör után biztos, hogy vissza tudunk állni a megszokottakhoz, azért ez nem jelent akkora kihívást normál esetben. Akkor játszátok le, hogy ki kezd a Peugeot-val. Mi az a szemüveg? Azt meg akartam kérni. A szemüveget kérlek szépen Rolandtól kaptuk, aki ugye meggyógyult és itt van velünk, és rendelte valami nagyon komoly kínai oldalról, nekem biztosan jól áll, de nektek is van. menő. Igen, az a baj, hogy ti is kaptatok, de félek, hogyha fölveszitek, onnantól nem lesz forgatás, mert tehát nem látsz rám rajta. Azt, hogy ebbe kell vezetni? És egyébként baromira zavarja a szemet. Ezek a kockák, tehát hogy nem ajánlom senkinek, hogy fölvegye, én majd néha fölveszem viccből. Ebből látszik, hogy nem szabad egy hétnél tovább kórházban lenni, Igen, mert ilyen ötletei támadnak az embernek. Ilyeneket vásárolsz? Igen. Jó, majd Nem tudom, milyen későbbi... betegsége lehetett, hogy ilyenek vannak. Majd... Ki nyerte a játékot, mert nem figyeltem Hívd ide oda. Rolandot, majd állítunk rajta egy kicsit. Hát vannak csomó voltam. Te mi voltál? csavarhúzó. Egyébként, ha nála van, akkor ő nyert, mert a fejbe basz vele, akkor Döntsél! Egyébként Jani nyert. Jani Tényleg? nyert? Akkor ne Igen. döntsél. menjen ő, hát. Menjen ő. Na, Most. Harap. Figyelj, egész jó hangja van. Egyáltalán nem számítottam rá. 48-as gyorsulás, ott vannak az értékeink. Főcsem, ahogy mozog. Ahogy te is mondtad, itt azért az nagyon sokat fog számítani, hogy ez könnyű, és a mozgáson én rögtön azt látom, hogy könnyű. hát szerintem ebből a legnehezebb kivitelek is 800 kg alatt van meg. Elképesztő, hogy ez mennyire más mozgást eredményez, mint a mai autók, amihez mi hozzá vagyunk már szokva. Bátran megy vele. Igen. Egyébként az érdekes, hogy 48-at tudod gyorsulni. Drónat hangosan messziről, mint a... Pedig még azt kell mondanom, hogy van is hangja, tehát hogy... Egész jól jön át a sikerén is. Te öröm nézni. Szerintem a futómű egész jó állapotban van. Jó, magasan van, de... Igen. Nagyon kíváncsi leszek, mit tud egy ilyen autó. Első kör ideje 55,064, az összidő pedig 01:43,938. Arkana Daihatsu Applause
301, 1-2, Alhambra. Próbálok olyat keresni, ami... Az én a Alhambrán? Igen. Ezeket megveri, teszem hozzá. Captur 1-2 TCE. De mondjuk előtte minimálissal van Swift GTI, Tarraco FR, Opel Mokka. A Swift GT azért jó, mert azok is egy ilyen 100 lovasok voltak annól. Igen. Meg könnyű. És konkrétan, ugye említettétek ezt a Renault 517 GT-et, az 54.965, tehát egy tizeddel sem gyorsabb. Hát pedig az egy reszelt autó. Igen, igen, azért mondom, hogy az egy, akkor itt az Jó, összehasonlítási jó a alap. Jó a kocsi szériába is. Csabi, egy gyors elemzés, 55.064, ami a korábban beszélt Renault 5-öshöz képest egyetlen tizeddel lassabb csak, és ahhoz képest azt mondja, hogy ez egy reszelt autó, akkor az időeredmény jó. Egyébként nagyon jól néztél ki, egész jól mozgott agilisen. Tök jó volt, egyébként jó élmény volt, bevallom. Úgy gyorsnak érződött, lehet, hogy fel kell ébredni, de nagyon kellemesen mozgott. Jó állapotban van, tűnik az autó, úgyhogy... Pedig ugye full széria. De nem úgy néz ki, mint egy 30x éves autó. Úgyhogy nagyon kellemes volt. Helyes, János, fussál. A váltógomb kicsit forog, de Hát azért nem dráma. betegség. De egyébként olyan szépen teszi a dolgát, meg stabil. Úgyhogy Egyébként egy ilyen 627. idő ez Jó, az hát, életünkben, de oké. persze. De mondom, tehát pont ez a Renault 5, ez ott van előtte. ez jó érzés volt, hogy ennyi idős autó, és olyan nagyon könnyű. Egész jó hangja van, azt figyeltem, és hiába vagy magasan, nagyon agilis volt a mozgás. Nagyon. Szépen mozog az autó, úgyhogy tök jó kis élményautó lehetett ez fiatal korában. De még most is jó vezetni. Manapság sajnos sokkal sterilebbek már az autók. Hát meg majd látni fogod az egész mozgás, meg a tempót, hogy a súly az annyira látszik rajta, hogy ez Igen. még valamikor könnyű volt. Igen, azért, hát az érződik is. Te 48-ra tudtál gyorsulni, ő 49-re. Az egy óriás meg lesz különbségnek az számít. 1/10 is. Meg lesz az 1/10, úgy érzed? Meg lehet, hogy már. Most azért még itt keresgéljük hogyan merre. Hát főleg egy ilyen régebbi autóval azért Igen, ezt... azért ezt úgy óvatosan is rúgja az ember. Sikánon is tök jól ment át, főleg a második köredet néztem, abban már ilyen egyébként bátran pattanósan átmentél. nem kell nagyon fékezni, mert ugye elég nem ér oda olyan hatalmas sebességgel, és annyira könnyű és olyan jól fordul, hogy alig kell átmersz menni fékezni. jól. Igen. De bátor, jó! Ez majdnem ugyanaz, mint a tiéd, azt hiszem te 85-tel mentél, ő 84-jel. Nem látom. Ott van a sarokban, csak nagyon rövid ideig van ki. Ja, látom. Aha. Van egy kis valami szag. Hát jó, hát szaga lesz. 2000-es évek előtti lesz szaga. Igen. Régen egyébként a kis Renault-ba emlékszem, Koni gátlókat rakattam így azért. Sárgát. Igen, meg azt hiszem sárga volt nyilván, hát mi már. Meg 20 mm-re szélesebb gumikat raktunk rá, igen. És akkor mondtam a szüleimnek, hogy ez csak azért van, hogy spóroljak, mert nem kell fékezni a kanyar előtt, nem kell annyit fékezni, meg aztán visszagyorsítani, hanem el tudok jobban fordulni. És megették ezt a rossz dumát? Hát lett végül az autó, úgyhogy... Úgyhogy úgy tűnik. Első kör ideje 55,450, összidő pedig 02:44,944. 1:44. Igen. Kapott 4 tizedet, úgyhogy te nyertél, igen. De az nagyon jó. A nullás idő, az 55-0. Az főleg a Renault 5-öshöz képest. Abszolút. Jaj. Előre ment vele Jani általában mindig.
De bunkó! Előre ment. Igen, Igen. 0-2-t Csabi megszúrt itt a végén, hogy te a parkolóban otthon valószínűleg csak előre mentél, mert Rüki nem volt meg. Yeah. Figyelj, kaptál egy 4/10, szerintem túl akartál, pedig jól nézett ki a kör, mesélj. Ja, belegurultam a rajtba is, tehát már az úgy kezdődött, hogy ilyen gurul, és jaj, mondom, akkor ilyen indulunk. Igen, kicsit küzdöttem vele, mert nagyon az ölemben van a kormány, és valahogy... Hát az ergonómia az igen, más. az ilyen, nem tudom, tehát egy furcsán kezeltem. Az elején egyszer megcsúszott a hátulja a fékezést, és utána ilyen nagyon óvatosan próbáltam fékezgetni, de aztán ott megint sikerült egy jó kis kalandosat a második kör elején, akkor már rendesen keresztbe csúsztam, úgyhogy igen, egy kicsit olyan túlságosan vezettem. De amúgy jó, meg nagyon egybe van szerintem, meg az tök jó, hogy ugye nincs benne sper, de ha elenger a gázt, akkor egyből fordul a hátulja, tehát hogy élvező itt vele, úgy mozgatni az egész autót lehet. Kicsit a Clio kupás emlékeim jöttek vissza, az volt ilyen kicsit ilyen idegesen. Az mondjuk érzésre most hülyén hangzik, mert nyilván ez nem kemény, de a Clio az meg még lágyabb volt, nem? Hát igen, az kicsit versenyautónak. Versenyautóként az lágy volt. Ezen, ha lenne egy jobb gumi szerintem, mert azért ez a gumi nem sokat tart, akkor nagyon kis kellemes időt lehet vele menni. Hát ha végig gondoljuk, azért így is ez az 1/10 lassabb, ez egy Én nem csalódtam a tapadásba, szerintem így ahhoz képest tök jó volt. Úgyhogy tényleg ez a furcsa kicsit úgy az ölemben van a kormány. Az enyém ennél régebbi volt, tehát már a 3 küllős kormány, meg más volt a váltó is, egy kicsit olyan, de ilyet is vezettem, tehát tudom, hogy ezekben ilyen nagyon hosszú úton jár. De egyébként nagyon egybe van, tehát tényleg egy tök jó állapotú autó, meg kell tartani az utókormányt. Épp azt mondta, hogy manapság már ilyen autók nincsenek, amelyik... És nem szabad így használni, hogy ti, meg kell tartani az utókormányt. Igen, Feri, vigyázz rá, légy szíves, és köszönjük, hogy hoztad. Picike szünet, és már is jövünk vissza a Brérával. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. És már itt is vagyunk, újra Jánoshoz fordulok, Alfa Romeo Brera. Nagyon meglepő módon visszanéztem a listát, hogy még nem mentünk Brérával sose, de ebből ugye tudom, hogy sok-sokféle motorváltozat van. Ez milyen, ami itt van nálunk, Kenny? Ez a 2.2 JTS, egy eredeti olasz autó, onnan vette a srác. Ugye, ha nézed a kerekét, akkor azt hinnénk, hogy az TI csomagos, de nem, csak utólag lett rávéve a TI. És ugye alapvetően széria, a kipufogó nem az, tehát az lett egy kicsit ilyen jobb hangja legyen cím. Szóval ugye ez a 2.2-es 185 lovas motor, ugye ezekben még nem volt sper, de szerintem nem ez lesz a legnagyobb baja, hanem ugye ezek arról híresek, hogy nagyon nehezek voltak. Aha. És egyszer volt egyébként, hogy valaki felajánlott már egy 3.2-es, tehát majdnem egyszer ment egy Brera a műsorba, de azt hiszem lemondták egy héttel előtte. Úgyhogy kíváncsi leszek én is, mert amúgy én ezeket szerettem ebből a korból, meg ugye gyönyörű autók. Alapvetően sok minden jót el lehet róluk mondani, de nem tudom köridőben szóval lehet jó, főleg, hogy ez nem a legerősebb motor. Talán az segít rajta, hogy viszont így nem is annyira nehéz, tehát hogy... Meglátjuk. Csabi, bármilyen emlék, vagy élmény, vagy kapcsolat egy Alfához? Alfához van, igen, Alfához van. Alfákat azt nagyon kedveltem gyerekkoromban, volt is még Alfánk, de az első kabriós élmény, azt hiszem az is alfás volt, egy Spiderrel, az is nagyon jó volt. Hát ez meg egyszerűen gyönyörű szerintem kívülről is, meg napig. belül is a műszerfal kialakítása olyan szép volt a saját korában, de manapság is megállná a helyét, úgyhogy szívem fáj, hogy most már nincsenek ilyen műremekek gyakorlatilag, úgyhogy meg ugye a saját korában még a 2 literes V6-os turbomotor, vagy a 3.2 V6-os, mindegyik egy műremek volt gyönyörű hangzással, úgyhogy az Alfa nagyon-nagyon jó dolgokat csinált, és a újkori Alfák is persze tök jók, hát ezt te csak megerősítheted, gyanítom. Abszolút. Miatta van itt a kocsi? Bár igazándiból az, ami a legkevésbé Alfa már. Sajnos. Sajnos, de ha Alfa lenne, akkor még jobb lenne vélhetően. Úgyhogy
ehhez a típushoz sajnos nem volt személyes kötődésem, pedig éltem volna nagyon, ugye, nagyon szívesen, mert gyönyörű, szép formájú autó. Miután te nyertél a Peugeot-val, ezért te döntesz, hogy az Alfával kikezdjem. Megyek én vele szívesen. Melegíthetsz egyet Ez is. az a kulcs, igen, az ugye? a kulcs. Egyébként abban az időben ugye még ezek a kerekek is olyan jól álltak meg. Ajjaj, hát ez mind a mai napig. És ugye ez a kerék mondjuk egy 159 kombin, azon is TI-on, az nagyon-nagyon szexi. Komoly hangja van. Voltam egy Alfa rendezvényen, ami... Peugeot. Ő már nem akar maradni. Ezért jó, hogy Nekem könnyű. kell szólni, érted? Hogy vegyük már ki a kocsit a kerítésből. De látod, ennyi megtartani. És én unottan elment. Igen. Szóval egyszer voltam a Balokkói tesztpályán, az Alfa rendezvényen, és akkor egymás után próbálgathattunk mindenféle őrültséget. Az nagyon jó, egyik legjobb sajtóutam volt. Hogy az egy ilyen van döntött rész, és meg van belső, ilyen kanyargós is, és ott aztán ingatja leszakad. A végén megkértek minket, hogy inkább menjünk haza. Kedves magyarok, most már menjenek el innen. Nem, mondták, hogy egy ideig mondták, hogy nagyon jó, nagyon ügyesek vagyunk, minden végén ideadtak egy ilyen GT kupéből, volt egy ilyen Q2-s peres, és szerintem valami okosított, azt lobogtunk velem, és utána mondták, hogy na jó, de ez egy rossz példát mutatunk, úgyhogy menjünk inkább haza. Rossz példát mutatunk. Jó lett a hangja, nagyon. Olyan, mintha rövidebb lenne a váltója. Pedig a váltó a szélje rajta. Elég koszos a pálya, ott mindig kerítek fel. csak a Igen. A rázókő, nem? És ő mindig fönnmegy rajta, igen. Egyébként csak 51-re tudod gyorsulni, az ahhoz képest, hogy a Peugeot 48-ra az nem akkora, Hát mondom, az a baj, hogy nehéz. nehéz. Ugyanúgy, mint az enyém, a rázókövön bevillan ennek is a vészvillogója. Igen. Úgy látszik, hogy akkor ez alfás feladat. Kis kupluncszagot érzek. 90 volt az átmeneti sebessége. Az sem őrült előny a Peugeothoz képest. Első kör ideje 52,510, az összidő pedig 1 perc 38,834. 52.510. Ez ilyen SUV idő, nem? Hát az inkább az 53 fél. Az 52.500, az kérlek szépen, például jobb egy Mondeo ST220-nál, a Talisman 225 lovas verziójánál, Rover 220 Turbo Coupé, és ugye az is okosítva volt, Civic 1.6 Turbo, Mazda 350 lovas Skyactiv, Grandland 1.6 Turbo. Próbálnék valami hasonló formátumú autót találni, de egyre nem nagyon találok a környékén. T-Roc. Abarth 500 pista verzióban, annál is gyorsabb 2 tizeddel.
Yaris TS-nél már 3-mal, E46 330 CI-nél 2 tizeddel. Egyébként az, hogy az Abarth 500-nál gyorsabb, úgy. És az ráadásul ugye az egy pista, tehát a sima kompetíciónél még többen. Jó, de hát ugye tudjuk, hogy ott hajtás nincs. Igen. De ugye tök jó, hogy ezen van, mert ebben sincs per. Mondjuk igen. És mégis működik. Igen, hát csak ez valószínűleg nem veszi el a parazsat akkor, amikor ki akarsz gyorsítani, legalább max forgatja Csabi, magad. gurul a kocsi? Csabi, picit gurul a kocsi. Csak megáll. Hát, ja. A Peugeot nem akart, azt már egyszer visszatoltam. Igazából menekülnek az autók. Amit nem csodálok. 52-510, nagyon-nagyon nehéz bármihez is hasonlítani a saját Ezért egy Abarthhoz fogjuk. környezetében, ezért egy Abarth 500 pisztához hasonlítjuk, annál mondjuk majdnem 2 tizeddel gyorsabb, de néztünk ilyen ST220, vagy az én korábbi talizmánom, a 225 lovas verzió. Igaz, hogy Fiatból volt a kupé. Emlékeztek? Igen, volt. Igen, majd keresgélem, de Igen. alapvetően a tempó különbségek szinte minimálisak voltak a Peugeothoz képest, ilyen 50 eleje gyorsulás, 90-es átmeneti sebesség, tehát nem volt markáns a különbség, az időeredményben azért markáns a különbség. Milyen az élmény? Érdekes volt, egyébként pozitív olyan szempontból, hogy jó élmény volt vezetni az autót. Az elindulás az nem, a kuplung az nem az erőssége, tehát ott az is visszaengedtem a gázt, mert éreztem, hogy csúszik az egész. Úgyhogy inkább csak mozdíts meg, aztán utána gyorsítsál, az mindenképpen jobb lesz. A kanyarukban meg a hátulja még hideg volt, és az csúszkált valamikor olyan szinten, hogy ellen is kellett kormányozni még a második körbe. Az vicces volt. Előre örül. Csak utána meg ugye a sper hiánya, tehát hiába állsz vissza a gázra, ugye bőg a motor, de hogy nem húz előre, tehát a sper hiánya az érződik benne. Egyébként nagyon kellemes a hangja, meg úgy egybe van az autó. Amit még észrevettem, ugye például a rázó után fékezéshez azért várni kell egy kicsit, mert ott nagyon sokáig az ABS meg elveszi a fékerőt, és mi ez magához tér, az már késő. Sőt, ugyanúgy villog a vészvillogó benne, mint az én modern alfámban, tehát úgy látszik, hogy az alfák menekülnek a rázókőtől. Igen, úgy tűnik, ők a sima utat szeretik jobban. János, nézzük. Lett egy picit a rajt. Jobb, azért 52, mondtam. nagy tempókülönbség nincs, de azt hiszem 51-ig gyorsult. Azért mondtam, hogy próbáljam meg így meglendíteni, mert egyébként csúszott nagyon a kuplung. Éreztem is az illatát. Igen. Egyébként nem tűnik lassúnak az egyenesben sem. Nem, és őszintén szóval ilyenkor látom én is magamon, hogy azért a fél évig nem voltunk itt forgatni, ez nekem is megváltoztatja a szememet, mert ez az 52-es idő, ez rendesen gyorsnak tűnik. Igen. Egész mélyről gyorsított ki. 92, neked 90 volt. Na, akkor jó. Minimálissal Alakul. jobbak, igen. Lehet, hogy ez a kis hő, ez még kellett a guminak, hogy stabilabb legyen. Pláne Continental van rajta, annak nem árt a melegítés. Aha, tényleg mozog a hátulja. Figyelj, Nagyon jó. teljesen rendben vagyunk. Na, halljuk. Az első kör ideje 52,437-es, az összidő pedig 1 perc 38,400. Hát nem egész 1/10 kaptál az Igen, első körön, igen. és 4 lett belőle a két körön. Ugye az a gyorsabb átmenetnek köszönhető. Tök jó. Tök jó.
Meg ilyenkor azért az szokott lenni, akkor azért kiautóztátok, hogyha nem egész 1/10 van, vagy legalábbis a jelenlegi tudás az ezt most mondja. 52.437, ami azt jelenti, hogy nem egész 1/10-del voltál gyorsabb a körön, ez egyébként 10 helyet jelent abszolútban. akkora szűkösségek vannak. Nincs olyan autó, ami igazándiból továbbra is a környezetében bármiben is hasonlítható. János, milyen volt a kör? Tök furcsa, mert ugye nagyon óvatosan próbáltam indulni, de akkor meg így nagyon elveszti az erejét. Tehát kicsit úgy működik, mint egy turbomotor lenne. Van egy startomány, amikor úgy nem megy. De utána valahogy életre kell. Pedig innen kívülről nézve a rajtod alapvetően sokkal jobban sikerült. Igen, csak én úgy éreztem, hogy ennél meg jobb tapadást tudna a gumi. Utána meg így valahogy így nagyon, az első pár pillanatban nagyon éles volt a különbség, sokkal direktebb a kormányzás, és sokkal másképpen fog a fék. És az első 3 kanyarban mindig meglepett, aztán rájöttem, hogy azt igazából sokkal inkább úgy kell vezetni, mint egy sportkocsit vagy egy versenyautót, mert annyira közvetlen a kormány. A kormányozása nagyon jó. Az nagyon jó, tehát hogy egy zseniális, és akkor elkezdtem arra átszokni, onnantól kezdve az egész elkezdett működni, mert onnantól el tudtam úsztatni a hátulját, mindent meg tudtam csinálni, tényleg nagyon jól lehet mozgatni. Az furcsa, hogy a jobb kanyarban sokkal érzékenyebb a gázelvétel, akkor egyből, mint az őrült megy a hátulja, balban meg nem annyira. Igen. Tehát, hogy érdekes a balban, de valószínűleg valami futóművállítás is pont. Igen, az nem az igazi rajta, de hogy nagyon működik, és a motorja is, hogy fent tök jól szól, meg szép hangja van, meg megy is, tehát egy Sperre úgy kell neki, mint egy falat kenyér. És onnantól kezdve ez egy tök jó élményautó, még így is, pedig érződik, hogy nehéz, de a futóművel maga nagyon jó, tehát hogy szerintem tényleg egy nagyon jó autó, gyönyörű és tök jó vezetni, tehát én egy erősebb motort kérnék vele, meg Spert is maradhat, tehát hogy ennyi. Tökéletes végsző, köszönöm urak, nektek is nagyon köszönjük, hogy itt voltatok ma velünk, természetesen jövő héten is lesz laptiming, akkor is tartsatok majd a csatornával, addig Facebook, YouTube, Insta, TikTok, és nem tudom, biztos van még sokféle hely, ahol ott vagyunk, jövő héten jövünk, addig is sziasztok! Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.